mindeni. Érdekesen fértél bele a gyerekek. Nézd, Bellának már nem maradt meghívom. Gyere! És esetleg itt nem tudom 100 méterre fent diszkálni. Pont ugye ezek mindenki nevetni kezd. Nem elég, ha egy menetet megyünk, nem? Itt a Kádi csapat, ha elindul a videó, mindenki ott marad. Jön a nevetés, pörög a csat, a két srác együtt mindig nagyot mehet. Kadi és Dave, ez a Kádi csapat, új videó jön és felrobban a napa. Nincs itt megállás, pörög a menet. Kádi csapat uralja a netet. Kadi bekapcsol, Dave megérkezik a legnagyobb hülyeségből, videó készül itt. Egy ötletből káosz a végén, a nevetés náluk egy sima napos kész örület. Majdnem fejből lőttem a civilt, mint nem lenne holnap. Minden egyes videó egy újabb egy flow, jön egy challenge, jön egy új sztori. A néző már tudja, ebből lesz valami. Kodi és Dave.